Sziasztok, Pete vagyok, itt egy újabb nap és egy újabb videó. Most a Sukorói vadasparkból jelentkezem, és üdvözöllek benneteket a Kuszkusz Klan videócsatornáján. Ez a hétvége azért érdekes, mert egy 120 km-es bicikli túrát tartok, letekerek Morra, ahol egy vegán biofarmon fogok segédkezni a barátaimnál. Ezen belül nincs megtervezve a hétvége, igyekszem tudósítani és beszámolni az élményekről és a kalandokról, szóval megéri végignézni a videót, nem lesz unalmas. Hogy megmutassam, hogy mi az, ami ekkora energiát ad nekem, bemutatom, hogy mit fogyasztottam reggel, a túra alatt és a túra után. Reggelire érett gyümölcsöt ettem, szezonális érett gyümölcsöt, kb. 1 kilót. Előtte ittam egy csomó vizet, utána ittam egy csomó vizet, és barna cukros vizet. Ez furán hangoztat elsőre, de eszméletlen energiát ad. A cukortól nem kell félni. Nem egy jó dolog, hosszú távon, nem egészséges, oké, de a cukor a legutolsó probléma szerintem, amitől be kéne a só vagy a finomított olaj milliószor nagyobb probléma. Nem beszélve az állati eredetű ételekről, meg az állati fehérjéről, ami viszont egyenesen rák, cukorbetegség és szívbetegség okozója. Szóval most cukor ahhoz képest semmi, és mindent lebíró erőt és akaratot ad. Tök jó idő van, 20 fok van, október 13, péntek 13. Jövök ki a Mester utcából, és egy villamos karambolózott egy jeeppel. Ez nagyon random volt, még nem láttam villamos karambolt élőben. Aztán megyek tovább, és a városban még másik 2 karambolt is láttam, egyszerre ennyit. Jó, nem a szemem előtt, csak hogy csattanás volt, rendőrök helyszínelnek, mindenki fogja a fejét, látom az összetört autókat, szóval nem előttem karamboloztak, de hogy ennyi balesetet egyszerre nem sűrűn látni, és elkezdtem flashelni, hogy jé, ma péntek van. Hányadika van? 11-e volt pár napja, mert átállítottam az órámat, megnézem a mobilom a kormányon, és az meg péntek 13 van. Nem mondom, hogy ez bármit is jelentene, de az tény, hogy péntek 13-án sokkal több a baleset, sokkal több a halálozás, meg az ilyen negatív szavak. De ez persze csak olyan embereket érnek el, akik a negativitásban élnek, nem az igazság és a szeretet útját járják, mint én. Szóval én nem aggódtam. Szóval itt vagyok egy vadaspark mellett, egy bringás pihenőben, és hát egy 100 biciklinek van itt hely, de sehol senki. Ez egyrészt jó, mert tudok vlogolni, remélem nagyjából szélvédett a hely, és halljátok is, amit beszélek, de akkor is egy kicsit szomorú, hogy jé, 20 fok van, nem megyek el biciklizni. Nézzétek meg, tök menő hely, de sehol senki. Megmutatom még a setupomat, hogy szerelkeztem fel egy ilyen hosszú túrára. Bukós isok, az kulcskérdés. Többször estem be autók közé. Jól jön legalább egy sisak. Itt egy 10 literes nyeregtáska, zseniális dolog. Mellény kell lakóterületen kívül, mert meg tudnak büntetni súlyos pénzekkel, szerintem simán megéri, ahelyett, hogy több 10 000-et vagy 100 000-et fizessek. Cipelek egy 4 kilós vagy 3 kilós hullakatot, ha meg kell állni. Itt van 2 kulastartó, 2 liter vizet viszek magammal. Itt van egy mobiltartó, ami GPS meg zene. Övtáska, ebben a legfontosabb dolgok, ez rajta van a derekamon vagy a vállamon, és igazából ennyivel lemegyek. Szerencsére van olyan szuper jó fej barátnőm, hogy ő mivel nem vállalta be ezt a túrát, lebuszozik, és leviszi nekem a többi holmimat, ami kelleni fog majd a hétvégén. Szóval most csak a túrához a legfontosabbakat viszem. Azt hiszem, ennyit szerettem volna mondani. Megindulok tovább, nehogy rám sötétedjen, és még van 50-60 kilométerem hátra a túrából. Még szusszanok egy kicsit talán jogázok, hogy lenyújtsam az eddigi 50-60 kilométert. És gurulok tovább. Sziasztok!
Sziasztok, sikeresen megérkeztem. Kalandos volt az ideút, a kamionok súroltak idefelé a 81-esen. Nem tudom, hogy legális volt ez, amit csináltam, de legalább volt rajtam láthatósági mellény. Edzettem egy jót, megmutatom, hogy milyen lehetőségeket tudtam találni, és menjünk gombászni az erdőbe. It is written. It is written. It is written. Gathering the nations, prepare my relations for spiritual battle. I have my doubts, but there's no time for that now. God, I recharge my channel for the medicate, resist and meditate. Keep righteous rocking, steady loading, locking. There ain't no stopping. Just roll it, load it, pull it. Roll it, load it, pull it. Fully loaded, roll it. Changing so fast, I barely kept up with it. Calling on my spirit guides. I was up in Sitka, Southeast Alaska. Forgot to ask her if I'd survive the next chapter. Portland to Frisco, city of angels. All got the prophecies up on the table. Tangled in my spirit teacher's angles. Middle finger to the star spangled, and I know I'm ready. Big message heavy, gotta learn to carry what comes to me directly shared. It is written. It is written. It is written. Gathering the nations, prepare my relations for spiritual battle. I have my doubts, but there's no time for that now. God, I recharge my channel for the medicate, resist, meditate, keep righteous rocking, steady loading, locking. There ain't no stopping. Let's pull it, load it, pull it. Roll it, load it, pull it. Fully loaded, pull it. So I went to see my sister, past, present, future. Help me remember how to surrender. Oh yeah, lost story, great mystery unknown. And if you blow, Polka River still flows. Puerto Rico, part of my